A klasszicizmus. A klasszikus fogalommal olyan korszakot vagy életművet jelölünk meg, amely a zenetörténeti fejlődés során a legmagasabb művészeti színvonalat érte el és maradandó értékeket képvisel. A klasszicizmus, mint stílus, korszak a 18. század első felében 1740 táján indult meg. A befejeződését nem lehet pontosan meghatározni, mert a klasszikus áramlatok belenyúltak a 19. századba, a romantika korába is, sőt a 20. században meg is újult az úgynevezett neoklasszicizmusban. A klasszicizmust általában két periódusra szokás felosztani. Az első kb. 1740-től 1770-ig tartott, ezt korai klasszicizmusnak nevezzük, vagy preklasszicizmusnak nevezzük, amelyet a gáláns, érzelgős stílus jellemzett. A másik a nagy bécsi klasszicizmus, ami kb. 1770-től 1830-ig tartott. Azért kapta ezt az elnevezést, mert a legnagyobb képviselői Haydn, Mozart, Beethoven Bécsben éltek és működtek. A klasszikus művészet az emberrel foglalkozott. Őt állította a központba. Tehát humánus jellegű volt, a klasszikus mesterek olyan zenét írtak, amely mindenki számára érthető és elfogadható volt. Ezért alapozták a művészetüket a népzenére, mégpedig valamennyien kezdve a korai mesterektől, a kismesterektől, egészen Haydn, Mozart és Beethovenig. A klasszicizmus korában a legnagyobb változás a dallamot érte el az előző stíluskorszakban, vagyis a barokk és a reneszánszban a szólamok egyenrangúak voltak, vagyis a polifon stílus uralkodott, a klasszicizmus korában azonban megjelent a fődallam, amelynek a többi alá volt rendelve és csak a kíséretre korlátozódott. Ez volt a homofon stílus. A barokk lezárásával voltak olyan zenei formák, amelyek letűntek, de voltak olyanok is, amik tovább vitték. Például letűnt a francia nyitány és a barokk szvitt, viszont fennmaradt a triószonáta és a concerto grosso. Ezeket már csak a korai klasszikus mesterek használták, utána ezek is letűntek. A barokkból sok mindent átörökölt a klasszicizmus, többek között a szonáta forma alapjait is. A szonáta formán alapult a klasszicizmus hangszeres zenéjének valamennyi jelentős formája, maga a szonáta, a szimfónia, a vonós négyes és a bizonyos tekintetben még a koncert is. A klasszicizmus korában nagyon jelentőssé vált a hangszeres zene, de nem szorította háttérbe az énekes és az énekes hangszeres zenét, továbbra is írták az operát, az oratóriumot, a misét és más kisebb lélegzetű énekes hangszeres formákat. A klasszicizmus korában megreformálódott a zenekar, amely azóta is ugyanúgy tevődik össze. Létrejött a nagyszabású szimfonikus zenekar, valamint a különböző összetételű kamaraegyüttesek, amelyek közül a vonós négyes lett a legnépszerűbb. A fúvós hangszerek, amelyek eddig mellőzve voltak, sokkal fontosabb szerephez jutottak, különösen a klarinét és a kürt. A szólisztikus zene területén a hegedű továbbra is megőrizte vezető szerepét, ezzel szemben a viola da gamba és a viola da mar letűnt. Helyettük jött a cselló, amely nagyon fontos szerephez jut, úgyis, mint szólisztikus, és úgyis, mint zenekari hangszer. A század közepén a lant is letűnt. A blokkflauta is letűnt, és helyébe jött a modern, rézsutos flauta. A barokk korában a zenét udvarokban és templomokban művelték. A klasszicizmusban létrejött a nyilvános hangverseny, amely mindenki számára hozzáférhetővé tette a zenét, ezzel együtt megjelentek a pódiumművészek is, és népszerűvé vált a házi muzsikálás, amely azután hosszú időre állandósul.
a klasszicizmus korában megváltozott a művész társadalmi helyzete. Addig ugyanis vagy udvari, vagy templomi szolgálatba voltak, most viszont megjelent a szabad művész fogalma. Addig a művészek valakinek a szolgálatában álltak, biztosítva volt az anyagi hátterük, azonban attól kezdve, hogy szabad művészekké váltak, az anyagi helyzetük bizonytalanná vált.